Mi vagyunk a Winners Garden, egy orosházi csilis csapat. Párommal, Greszcsák Tündével, én Vince Attila vagyok, párommal, Greszcsák Tündével különleges csili paprikákat termelünk és készítünk belőle készítményeket. És szeretettel látunk mindenkit ezen a grill partin, és örülünk, hogy meghívást kaptunk erre a rendezvényre, és megrendezzük az első nagymágocsi csili evőversenyt. Azt tudni kell a versenyről, hogy ott mindenki saját maga ellen fog úgymond harcba szállni, nem pedig a többiek ellen, és a saját határaikat fogják feszegetni. Teljesen nulla Scoville-os paprikától, akár a 2.200.000 Scoville erősségű paprikáig. A menete az lesz a dolognak, hogy bemutatom majd minden egyes paprikát, amit a versenyzők elfogyasztanak, vagy próbálnak elfogyasztani, és ezután ők teljes egészében megeszik, vagy nem. Aki rosszul van, az kiesett a versenyből, aki tőlőpapírért vagy tejjel szintén kiesett a versenyből, vagy bármikor feladhatja. Illetve bemutatnám segítőmet. Üdvözlök én is mindenkit, Sándor Róbert vagyok, de lehet, hogy engem már sokan ismernek azért, viszont én is nagymágocsi vagyok. Én leszek a segítője Attilának, én fogok figyelni arra, hogyha valakin látom, hogy ez már túl erős neki, én ki fogom zárni a versenyből könyörtelenül, de ez csak a saját érdeke miatt. Igen neves, igen sokan neveztek be erre a versenyre, még ahogy korábban a konferenciában is volt, egy országos nagy csilis rendezvényeken is nagyon szép számnak számít ez a nevezői létszám. És akkor vágjunk is bele a lecsóba, pontosabban menjünk el a Kapszincin pokolba! És akkor elsőnek színpadra szólítanám Szarvas Pált! Tapsolják meg kérem az első versenyzőnket. Felveszed az Attiláéknak a pénám? Honnan érkezett, mondjon egy pár szó. Szolnokról. Na, van egy szolnoki versenyzőnk is, foglaljon helyet, ahol önnek szimpatikus. És következőt kérlek, Konfrát. A következő versenyzőnk az Farkas Richard lesz, akit színpadra hívnék. Te is mondj, légy szíves pár szót. Sorosáról érkeztem, és 18 éves vagyok, első csili versenyen. Hát akkor sok sikert! Akkor kérném Fehér Pétert a színpadra! Fehér Péter? Hol van Fehér Péter? Látom már jön és integet. Gyere, mondj egy pár szót. Fehér Péter, mint helyi vagyok. Nagyon jó, akkor egy helyi versenyzővel gazdagodtunk. A következő ember a Makrágó Team csapatából érkezett hozzánk. Szelek Dominik! Nagy tapsot Tominak! És a frizurájának. Vérbeni nagymágosi vagyok, 20 éves, és a Makrágó Team hivatalos tagja. Köszönjük szépen, Dominik, foglalj helyet! Most pedig színpadra szólítom Otroba Gergőt! Kérlek, mondj egy pár szót. Otroba Gergő vagyok, 15 éves, és meg szeretném próbálni, hogy mennyire bírom. Gyere és próbáld ki magad, foglalj helyet. A következő versenyzőnk Hogyor Balázs. Légy szíves, te is mondj egy pár szót. Szentesre jöttem, és sok sikert mindenkinek. Neked is sok sikert. Cilik Balázs! Látom, már most problémái vannak a színpadra feljutással. Mondj egy pár szót, honnan érkeztél? Cilik Balázs vagyok, 16 éves. Az igen, látják, ilyen fiatalon már benevezett egy csili evő versenyen. Minden gratuláció az övé. Kérem, tapsolják meg! Cilik Balázs! A következő versenylőnk egy hölgy lesz. Suga Anna. Kérek egy hatalmas tapsot, hogy női versenyző is benevezett a versenyre. Anna vagyok, Nagymágoson! Sok sikert kívánunk! És kérném az utolsó versenyzőnket is a színpadra, Németh Roland! Ő is egy nagyon szép hajzattal érkezett ide a versenyre. Azt hittem, csak egy hölgy lesz. Hát igen. LMBTQ?
akkor elmondanám a versenyzőknek, hogy maga a chili, mindenkinek a chili szó hallatán ebből a csípősség jut eszébe. Ez egy spanyol szó, ami nem mást akar, mint hogy paprika. Az édes paprikákat, mint ez a fehér TV paprika, ezt is chilinek hívják, csak ez sweet chili. Mi első körben ezzel a paprikával fogunk kezdeni, és ezt fogják megkóstolni a versenyzők, illetve elfogyasztani. A lényeg az, hogy csumáig meg kell lenni, és amikor elfogyasztottátok, akkor magatok elé le lehet tenni az asztalra magát a csomát, illetve a kis szárat. És akkor egy kis buzdítást kérnénk a közönségtől, hát ha sikerül elfogyasztani a versenyzőknek ezt a fehér paprikát. 3-ra, hadd szóljon. 1, 2, 1, 2, 3! Láthatóan egész jól bírják a versenyzők eddig. Úgy látom, még a sweet chili nem fogott ki rajtuk. Azért itt még szerintem senki nem fog kiesni, ez az erősség. Ez igazából arra tökéletes, hogy megérezzék, hogy valójában egy paprikának csípősség nélkül sok értelme számomra nincsen. Közben bemutatnám a második fokozatban elfogyasztandó paprikánkat. Ez egy Ancho Poblano. Ennek a lényege, ennek a paprikának, hogy ez egy nagyon enyhe, 500 Scoville erősségű paprika, és ami nagyon érdekes, zöld borsó íze van. Biztos ízleni fog a kedves versenyzőknek. Úgy látom, mindenki elfogyasztotta, és akkor osszuk ki a poblánókat, jó? Dominik, te éhes vagy, látom, te nagyot kapsz. Mindenki kapott? Ott van Gergő is. Megvárjuk, hogy még az előző paprikából a szájukba lévő falatot lenyeljék. És szerintem akkor bele is vághatunk. Most Robert fog számolni, és 3-ra megy. el lehet fogyasztani a paprikát. 1, 2, 3. Tapsot kérünk a versenyzőknek. Bíztatást. Itt azért még 500 Scoville-nál nem sok kiszállónk lesz. Ez tudni kell, a magyar hegyeserős paprika 500 és 1000 Scoville erősség között mozog. Ez még ez alatt van a maga kis 500 Scoville-jával. Itt igazából az íz, ami érdekes lehet. Egy pár szót esetleg, ha tudnál mondani, milyen ízt érzel a szádba? Teliszájjal nem beszéltek, anyukám úgy teremtett. Jó beégettek téged, Attila. Nagyon kultúrált versenyzőink vannak. Odafigyelnek az etiketre. Esetleg te, már látom, te megetted. Nem, annyira nem. Egy hegyes erősebb ennél nekem. És milyen ízt érzel? No, ez kifejezetten finom, ízlet nekem. Esetleg valaki megkóstolná a nézőközönség közül ezt a zöld borsó ízű paprikát? Akkor jó. Valaki? Hoppá. Erre? Jó. Következő fokozat az egy jalapeno lesz. Nem tudom, ezt azért már elég sokan ismerik. Ezek a paprikák olyan 2500 és 5000 Scoville erősség körül mozognak. Ez egy Bravo F1-es jalapeno. Próbáltunk azért nem túl nagyokat válogatni a versenyzőknek, mivel hogy ne kelljen akkora mennyiséget elfogyasztani. Most még ez szerintem a versenyzők számára egy fogyasztható erősség lesz. 3-ra lehet enni, hogyha mindenki felkészült. 1, 2, 3. Ha megvan az első kiszállónk, a kék hagyó versenyzőnk. Nagyon tapsoljuk meg, nagy tapsot neki. Gratulálok az eredményedhez. Kérlek majd az emléklapot azt vedd át a Winners Garden sátránál. Köszönjük.
Dominik, nem szeretnélek kizárni a versenyből. Erős. Kicsit csíp. Kurvára csípva! Aztán megvan a következő kiszállónk kieső. is. Még megvárjuk a többieket is. Nem Sőt, megvan föl. a harmadik kiszállónk Nem, is. nem, Dominik, Ő sem nem bírta szállsz ki, a tovább következőt nélkül. A még negyedik kibírod. is kiesett. Már a halapenyónál hullanak a mágocsia. Papír zsepit hozzak neked? Te egy szart se ér. Igyál még egy kicsit belőle. Hopp, még egy kiszállónk van, Attila. Nem tudom, figyelted Igen, el? megvan akkor már. Föladta Zoli, föladta a fiat. Hoppá, megvan a még következő kiszállónk, pedig még nagyon az elején tartunk. Már csak 4-en maradtak 9-ből. A 4 legkeményebb. Sőt, megvan az 5. kiszállónk is. Kész, már csak 3-an maradtak. Nem. Én úgy látom, még nem szállt ki. Még megy tovább a szenvedés? Oké, jól van. Oké. A következő paprika egy long cayenne lesz, ez csak egy ilyen 20 000 Scoville körüli paprika. Ez a cayenne paprikák egy igen zamatos paprikák, és ennek egy érdekes változata lesz. Szerintem ez egy nagyon finom paprika. Megvan. Adtam mindenkinek. Oké. Várunk egy kicsit még a versenyzőkre, várunk mindenki. A hölgyet megkérdezném, hogy eddig hogy bírja. Látom, nagyon sok fiatal kiesett, pedig nagyon bírja ezt a csípőset. Még jól viselem. Tapsolják meg a hölgy versenyzőket, illetve az összes versenyzőt, aki még fönt van a színpadon. Na, ha mindenki elkészült, el is indítanám. 3, 2, 1, jó étvágyat! Az úr már gyorsan meg is ette, azért ezt nézzük meg, eltűnt a paprika teljesen. Stop. Pont is eltűnt. Valamit az erősségéről mondanál, hogy mennyire csíp ez neked? Még jöhet a többi. Jó, még jöhet a többi, erről van szó. Látom, nagyon elkezdtél izzadni, fonni az orrod. Hogy bírod? Hát, mint a rohadalom egy kicsit csípve. Jó, akkor szerintem bele fogunk most vágni a lecsóba, és egy picit szintet fogunk lépni erősségi fokozatba, és felcsúszunk egy habanéróra. Ez egy trópusi gyümölcsös habanéró paprika. Azt tudni kell róla, hogy ennek az erőssége már jelentősen nagyobb, ez 150 és 250 000 Scoville között van. Ez már nem a gyerekjáték paprikák közé tartozik. És akkor kérném Robit, hogy indítsa el. Akkor megvárom, hogy az úr elhelyezkedjen. Ha mindenki elkészült, akkor 3, 2, 1 és jó étvágyat. Ezt is csumánál leharapták, úgy látom. Csak mondanám Balázs, hogy sírni ér, hogyha úgy gondolod. Szolnoki versenyzőnk az iszonyatosan bírja a csilit, látom. Hát meg azért ne felejtkezzünk meg a hölgyről. A hölgy az Kifejezetten jól bírja, úgy látom. harcot vág végig, csak eszi, tolja. Fantasztikus, ahogy bírja. Szerintem mutasd be a következő paprikát is, Attila, Nem kérlek. mutatnám, ugyanúgy maradunk a habanéróknál, csak a habanérónak egy chocolate változata, azaz a csoki. Ő azért már egy picivel magasabb, Én bíztatom a 500 000 barátokat. Scoville erősséget képes megérni. És akkor kiosztom a versenyzőknek. Nehogy véletlenül chocolate repertoárban.
lehet, akkor egy másikat is csinálni. Elkészültek a versenyzők? Akkor 3, 2, 1, és fogyasszátok a chocolate trifle. Haladjon! Látom, hogy középen már egy picit torzulnak az arcok. Rászkódik a fej. Szerintem neked már kezd elég lenni, nem? Bírja meg, Még bírja egyet bírni meg. fogsz? Tejet fogyathatsz közbe is. De akkor kiesel. Aki tejet fogyaszt, az kiesik. Hát akkor jöjjenek a durvába. Beérkeztünk az 1 millió Scoville kapujába. Bút, Jolókia, nem más, mint szellemcsili. 2007-ig ő volt a világ legerősebb paprikája, utána a moruga lekörözte, és 2013 óta pedig a Carolina Reaper tartja a világrekordot. Nézzük meg a 2007-es rekordnermet. Mit szólnak a versenyzők? Megvan a következő kiesőnk, tapsoljuk meg, és már csak 3 maradtak! 3 maradtak. Igaz, egy hölgy lekörözött, de gratulálok. És akkor vágjunk is bele a lecsóba, hogyha úgy gondolják a versenyzők, hogy még benézünk az 1 millió Scoville környékére. Mehet akkor 3, 2, 1, és eltetek. Ez már körülbelül olyan érzés, mintha lávát nyalogatna valaki, csak elmondom. Azt azért tudni kell, hogy maga a kapszaicin ezeknél a csinesze típusú paprikáknál olyan hatáskéséssel egy 15-20 másodperc múlva robban be az agyba, és akkor fejti ki legjobban a hatását. És tapsal buzdítsák a versenyzőket! Mutasd be, Attila, kérlek a következő paprikát. Hát a moruga legyen moruga, hisz a szellemcsilit a moruga körözte le annak idején 2007-ben, ő pedig a piros skorpió paprika. Ő maga 1500 Scoville körüli erősségével fog bemutatkozni a versenyzőknek. Úgy akartam mondani 1 millió 500 000. 1 millió 500 000, bocsánat. Köszönöm. Na akkor nézzük. 3, 2, 1, és jó étvágyat! Abban a magasságban már igazából nem is kívánja annyira az ember, de ha már egy csilievő versenyen van, el kell tolni, nem szabad ott hagyni. Ez már azért egy nagy vízválasztó, szerintem 500 000 Scoville-t ugrottunk most az erősségbe. Az azért nagyon sok. Úgy látom, hogy Peti az már... Én azt mondanám, hogy szállj ki, a következő még durvább Mondd el, lesz. mit érzel? Nem tudom elmondani. Jól laktam. Már rendezik a homlokot. Megkérdezik a hölgyversenyzőket is, hogy milyen érzés van a szájában. Azt tudni kell, hogy a kapszaicin az ugyanúgy endorfin szabadít fel, mint a csokoládé, és akkor a szolnoki versenyzőket is megültedőolná.
Nagyon ritkán jutnak emberek el a következő fokozatra, mikor a világ legerősebb paprikája következik. Még nem teljesen, még azért visszább vagyunk. Most pedig egy morgának egy másik változatát, egy sárga morgát fogunk megkóstolni, ami egy közel 1,8 millió Scoville erősségű yellow morga lesz. Úgy látom, Péterünk is feladja. Kapcsoljuk meg a harmadikat! Tapsot kérünk neki! Azért egy hölgy téged is megalázott. És akkor nézzük a Yellow Scorpio paprikát, hogy bánnak el vele a versenyzők, és már csak ketten maradtak. Kicsit bíztassuk őket a következő paprikára. 3, 2, 1, mehet! Stop! Ilyenkor már zsibasztó érzés van az agyban, a fejből húzódik, és saját tapasztalatból tudom, hogy azért a kapszaicin, ha betolja, azt tud döbörögni a fejbe. Megkérdezném, hogy érzed, még jöhet-e a következő? Talán, tehát már nem biztos. Bemutatnám a következő versenyzőnket, ő pedig a Látom, világ nagyon csábít a tej közben a pillanatban. világ legerősebb paprikára lesz. Nem más, mint a Carolina Reaper. 2013 óta nem talált legyőzőre ez a paprika. Ez 4 színváltozatban létezik. Pirosba, sárgába, karamellbe és chocolate-be. Itt most belecsapunk a lecsóba, és egy chocolate színűt fogunk megkóstolni, mármint a versenyzők. Mi már korábban kóstoltuk Roberttal. Én ki is hagyom a továbbiakban, ez biztos. Egy igen erős paprikáról van szó. Hogyha még ezt sem teszi be a kaput, akkor folytatjuk szétlövéssel, reaperekkel. Akkor 3-ra. 1, 2, 3. Belealaptak a pokol tüzébe. Ez teljes mértékben igaz rá. Egy ilyen paprikát megeszik, szerintem egy órán keresztül semmi ész nem fog érezni. Azért tudni kell itt is, hogy egy jó 20 másodperces késéssel fog rendesen beütni ez a paprika. Nézzük az arcokat, hogy alakul a kapszaicin hatása a szervezetben. Esetleg könnyeket látok? Könnyeznek, megkönnyezik. Nem szégyen sírni, Nem, felnőtteket sem. ez már nem a gyengéknek való paprika. Tapsoljanak kérem a versenyzőknek, megérdemlik a tapsot. Nem tudom, esetleg valaki meg szeretné kóstolni a világ legerősebb paprikáját. Gyere ide előre! Na azt. Itt van ezt. Akkor Parancsolj, jó étvágyat! kap be, és nézzük meg, hogy Csumánál mi lesz. Esetleg szeretnél valamit mondani? Azért meg kellett 15-20 másodperc. Azt, hogy pusztulál. Majd azért figyelemmel kell kísérni ott a tömegben, hogy milyen jelenségek fognak nála lejátszódni, és a szellemvilággal hogy fog elkezdeni diskurálni 5 perc múlva. És most pedig jön a szétlövés, mert még egyik versenyzőm se adta föl, leraktam mind a kettő elé egy újabb Chocolate Reaper-t, a karolinai kaszás! Hát akkor 3, 2, 1, és jó étvágyat hozzá! Csak egy maradhat.
Nem szégyen feladni. Én már feladtam volna. Én meg 100%. És igen, Igen, megszületett az első helyezettünk. és megvan az első helyezettünk is. Hatalmas tapsot kérek neki. Ez egy tényleg hatalmas eredmény, hogy ide eljutottak és szétlövésre került sor. Kívánsz esetleg valamit mondani? Most inkább nem. Köszönjél már a is fejnek, megkérdezném, gondolom. az közönségnek mondanál valamit a paprikákról. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. Igen, tapsolják meg a hölgyet és az úriember. Az első és második helyezettünket. Hála és köszönet, hogy részt vettetek a versenyen, és a közönségnek is, hogy néztek minket, és jövőre ugyanígy a második csillagjövő versenyen jelentkezünk. Köszönjük szépen! Köszönjük.